Na sziasztok! Hát, ahogy az előző videóban ígértük, irány Amsterdam, tartsatok velünk, és induljunk! Már nagyon közel vagyunk a városhoz, de mielőtt a városba érünk, van egy kis dolgunk. Gyertek! A Keukenhofhoz közeli kertészetbe fogunk bemenni, mert tulipánhagyma nélkül nem akarunk hazatérni. Ugye ez a Keukenhof, ez az, ahol rengeteg tulipán van. Márciustól májusig lehet megnézni a tulipánokat itt. Úgyhogy mi most nem tudjuk megnézni, de viszont tulipánhagymát viszünk. Hatalmas nagy ez a kertészet, rengeteg fajta virág van itt, és ugye a hollandok azok nagyon híresek messze földről arról, hogy világelsők a virágtermesztésben. Rengeteg fajta tulipán van, alig bírtunk választani, de aztán végül sikerült, és ilyen 40 darabosat választottunk, amiben van fehér, meg ez a Continental, meg ilyen kétszínű. Mit csinálsz? Megnézem a papagályokat. Jé! Bejöttünk most már autóval ide Amsterdamnak a belvárosába, és egy ilyen belvárosi parkolót is kerestünk magunknak, mert ez bizonyult a legbiztonságosabbnak, szóval ez a belvárosi parkoló bizonyult a legbiztonságosabbnak, még rácsok is vannak fönt, hogy ne legyen semmi, illetve kamerák is vannak itt. Igaz, hogy drága, meg ugye be kellett jönni ide a belvárosba, ami kocsival nem volt olyan egyszerű a biciklisek miatt se, meg a gyalogosok miatt se, de viszont ez volt így a legjobb megoldás, mert nem kell tömegközlekedni, hanem mindent könnyedén elérünk. Merre megyünk? Ugye ti is biztosan hallottatok már arról a fantasztikus karamellás ostjáról is, amit otthon is lehet kapni. Hát annak az igazi neve Stroopwafel, azaz egy ilyen karamellás sütemény. Ez az az üzlet többek között, ahol lehet kapni itt Hollandiában, de egyébként boltokban bárhol máshol, csak itt egy kicsit megspékelik még csokival, Smarties-zal, vagy amit csak akarsz, májvacukorral. A története viszont a 17.-18. századon nyúlik vissza, méghozzá azért, mert a háziasszonyok szerették volna elhasználni a maradék tésztát és a cukrot, amit már másra nem tudtak elhasználni, így összenyomták a tésztát egyszerűen, és a cukrot ugye karamellizálták, és az lett a belső tölteléke, és így született meg ez a mostanra már világhírűvé vált Stroopwafel. Egyébként a 19. században kapta fel így a világ, azelőtt inkább csak ilyen holland sütemény volt, és leginkább teával fogyasztották. A tegnapi videóban ugye megmutattuk nektek Haudát, Hauda környékéről származik ez egészen pontosan, ez a gyönyörű és nagyon-nagyon-nagyon finom ízű sütemény, amit mi is előszeretettel fogyasztunk. Jelenleg már itt vagyunk a Dám téren. Tulajdonképpen ez a városnak a szíve, ez a nyüzsgő forgatag itt Amsterdam belvárosában, és tudtátok-e, hogy honnan ered ez a név? Hát onnan, hogy egy gát az Amstel folyón, innen jön az elnevezése ennek a városnak. Több száz évvel ezelőtt itt még víz borította ezt a települést, aztán megalapították Amsterdamot. Az évszázadok során a város egyre elfogadóbbá, progresszívabbá és toleránsabbá vált az emberekkel,
és az itt lakókkal szemben. Ezért is kezdett el meredeken felfele ívelni a turistáknak a száma itt a városban, ami ma már meghaladja az évi több millió turistát is. És ez nem is csoda, hiszen rengeteg látnivaló van itt, minden négyzetméterre jut egy látnivaló, mint a Királyi Palota, mellette az új templom, ami a 15. században épült, szóval annyi és meg annyi látnivaló van itt a városban, ezt próbáljuk majd nektek a mai videóban is bemutatni. Nézzétek meg, Madame Tussauds Múzeum is van itt rögtön a Királyi Palota mellett. Srácok, rengetegen vannak itt a sétáló utcán, elindultunk, belevetjük most magunkat itt a belvárosi forgatagba, és felkeresünk még egy csomó érdekességet itt. Hú, de gyönyörű ez az üzlet. És megint sajt. Valaki egy kis sajtot esetleg? Yummy, yummy. Ha ne adj Isten, repülővel érkeznétek Amsterdamba, akkor a repülőtérről a legegyszerűbb út, a Schiphol repülőtérről ide vonattal a központi pályaudvarra bejönni, és innen tulajdonképpen már rögtön a belvárosban is vagytok. I'm here to stay every single day, yeah. Ez a 2 éves sajt. Nekem annyira ízlik ez. Bejöttünk itt egy ilyen sajtüzletbe. Valaki krumplit, valaki pedig sajtot uzsonnázik így a délután folyamán. Viszont már ha az ember nem a napon van, akkor eléggé kezd hűvös lenni az idő. De mi még nem fejeztük be a mai napunkat, haladunk továbbra is. És ami nekünk is fejtörést okozott, az a WC-nek a keresése. Hát találtunk itt egyet, itt van egy ilyen tér, ez a parkolóház, és a mallnak a 5. emeletére, hogyha fölmentek, akkor megtaláljátok a WC-t. Vendéglátóhelyeken is el lehet menni, ott 1 eurót kell fizetni érte. Amúgy nem vagyunk messze itt a vasúti pályaudvartól sem. Minden tekintetben elfogadó országban és elfogadó városban vagyunk jelenleg. Értsük ezt a néniken, a rossz néniken, értsük ezt a zöldikén, szóval itt mindent bizonyos normális keretek között elfogadott, már ugye értitek mi az, ami normális. Szóval tudjátok mire gondolok, szóval itt tábla tiltja, ha valamit nem szabad, ha nem szabad inni, hogyha nem szabad elszívni azt a bizonyos trombitát, szóval ja. Minden bizonyos üzletekben lehet ugye elintézni, hogyha értitek mire gondolok, és most jelenleg pedig a pirislámpás negyed fele tartunk, ami ugyancsak Amsterdamnak egy látványossága, egy turista látványossága, és ugye azt tudnotok kell, hogy itt a rossz lányok is, illetve a rossz nénik is elfogadottak, és ezt egy bizonyos negyedben lehet megtenni, azért hívják piros lámpás negyednek, mert a lámpák színe, illetve a hidak színe pirosra van festve, illetve piros lámpákkal van megvilágítva, ezzel is mutatva azt, hogy milyen városrészben vagy jelenleg. Itt is, mint minden nagyvárosban vigyázni kell az értékeitekre. Ugye én is ide előre tettem a táskámat, úgyhogy fő az óvatosság. Rengeteg itt is a fura alak, ugye nagyvárosban vagyunk, multikulti nagyváros, szóval ezen semmi olyan különleges dolog egyébként nincsen, és itt mellettem pedig mi más lenne, mint egy csatorna. Ahogy említettem, ha valamit nem szabad, az tábla tiltja. És láttuk előbb, hogy itt megálltunk egy kicsit pihenni, tisztították a csatornát, mert beledobálják sajnos a szemetet az emberek. Én sem engedte. Előbb ott volt a pisilde. Itt a csatornáról lefele nézve az egy hatalmas nagy, Amsterdam legnagyobb katolikus bazilikája, és a csatornán átkelve pedig a vörös lámpás negyedben találjuk magunkat.
és itt a negyedben pedig már láthatjátok, hogy hol ki, hol pedig be vannak húzva a függönyök, ezzel jelezve azt, hogy melyik foglalt és melyik nem. Break my heart if you want to. Well, I really don't mind. That's how much I want you. A vörös lámpás negyedet elhagyva pedig itt az új piac, az új városrész, és haladunk Rembrandt háza felé. És ha már itt jártunk Amsterdamban, akkor úgy gondoltuk, hogy a híres Rembrandtnak a házát mindenképpen érdemes felkeresni, hiszen tök festői környezetben van, mellette a csatorna ugyancsak. Say you're a little insecure, but let me tell you what I'm feeling. I promise that I love you and never let you go. When you're feeling down, És akkor már megyünk visszafele a kocsi irányába, hatalmas nagyot sétáltunk. Most átmegyünk itt a nagy csatorna fölött, és megyünk újra vissza a belvárosba. Ugye most egy picit már kijjebb jöttünk, de már nem vagyunk messze. Szóval az a lényeg, hogy csak úgy tudunk ide bemenni, hogy ide érinted a kártyádat, és nyílik az ajtó. Legutóbb, amikor itt jártunk pár évvel ezelőtt, akkor külvárosban parkoltunk le. A parkolásért is fizettünk, aztán a tömegközlekedésért is fizettünk, és elég sok autó ott a külső parkolóba fel volt törve, úgyhogy most ezúttal úgy döntöttünk, hogy inkább ide bejövünk, és értékelés alapján megnézzük, hogy melyik mondjuk egy ilyen biztonságos parkolóház. Én azt gondolom, hogy annál mindennél többet ér a mi lelki nyugalmunk, és az, hogy biztonságban legyenek az értékeink, mint bármennyi pénz. Ez esetben itt ebben a parkolóházban a napi maximum egy napra, akkor tényleg 24 órát itt parkoltok, az 50 euróba kerül. one bedroom apartment, spending every night with you. That's all I want, babe. Utolsó helyszínünkre érkeztünk itt Amsterdamban. Az északi városrészen vagyunk, pontosan a régi hajógyár területén. Nézzük meg, hogy mi van itt. Amsterdam valóban egy elvont művészváros. Itt a graffitisek élhetik ki a vágyaikat, lehet festeni. Mutattunk már egyébként nektek az utunk során graffitis várost, de az nem volt az igazi, ez viszont sokkal jobban néz ki szerintem, és még a hangulat is teljesen más. Van itt rengeteg étterem is, romkocsma, és tudtok bérelni biciklit, és biciklivel könnyedén eljuthattok ide, hiszen itt a biciklizés olyan, mint Rómában a robogózás. Nowadays nothing really excites me. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on bling and she freeze. Photo, please. No photos. G's. No. Please. No photos. Hit the door and the doorman just whole team here might need some. Still young but I move like a new deal to my lawyer. If you're down in my management, I'm just warming up and wait till I overdose the solid number. Inside of our embassy, everything we need's right here. Make me sing along, sing along. Most Hollandia egy kicsit északabbi részére jöttünk, ahol a szállásunkat foglaltuk. Igyekeztünk egy nyugodt faluba foglalni, ha már a természetben nem sikerült, és viszont ez a nyugodt falu dolog, ez sikerült. Így legalább megismerjük a vidéket, ami minket itt a legjobban érdekel. És most 2 éjszakára szintén egy apartman foglaltunk, nagyon jó kilátásunk van, megmutatom ezt is. Itt a függöny mögött van egy templom, és nagyon szép. Meg annyit hozzáteszek, hogy mikor jöttünk át a falvakon autóval, meg már máshol is láttuk az országban, hogy ők nem szeretik a függönyt behúzni, szóval olyan, mint a boltnak a kirakatába, mint hogyha a boltnak a kirakatába lennél. Nagyon be lehet látni, de szerintem senki nem foglalkozik azzal, hogy mit csinál a másik. A második dolog, hogy rengeteg olyan szállást láttunk, ami nem tetszett azért, mert olyan is előfordul, mivel kicsi az ország, hogy a konyhában van a zuhanyzó. És mi nem szerettük volna, mert nem így szoktuk meg. A holnapi videó is nagyon izgalmas lesz. Elmegyünk majd egy fapapucs műhelybe, megnézzük a holland sajtokat, megfejtjük a titkait, úgyhogy tartsatok velünk a legközelebbi videóban. Ha viszont ez a videó tetszett, akkor iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, kolompoljatok, és talizunk legközelebb. Sziasztok! All the crying, reality.
until we crashed and burned. No, I wasn't the one, but I gave